Fehér Klára, buborék. Akkora buborékot fújtam szappanhabból, mint egy léghajó. De nem szívószálon fújtam, csak úgy a kezemen, amikor fürödtem. Szállt, szállt, szállt a buborék fel egészen a tükörhöz, még feljebb a lámpáig. Benne volt egy szivárvány, és a szivárványon tündérek táncoltak. A tündérkirály kiszólt nekem, hogyha kedvem van, eljöhetek én is a táncba. Mert úgy is én fújtam az egész birodalmat. Akkor ez engem megillet. Mondtam, már is jövök, csak előbb megtörölközöm, mert anyu már úgy is folyton azt mondja, hogy nem lehet ennyit pancsolni, megfázás lesz a vége. Jó, mondta a tündérkirály, akkor törölközz meg, én pedig leszállok melléd ebben a buborékban, ami most már nem csak tündérország, hanem űrhajószka Fander, és elrepülök veled a tejútra. Azzal a buborék visszafordult a tükörtől, megpörgött a lámpa fényében, és oda röppent a törölközőmre. De sajnos ott szétpukkadt.